török játékvezetői hármas, a vezetőbíró Yusuf Nam, nem csak attól, hanem attól is, hogy ne legyen petárda dobálás és semmiféle rendbontás. Itt lehet látni, hogy nincs a vendég kispad mögött semmi. A Ferencvárosnak ez a jubileumi 25. KEK mérkőzése. Az elsőt 1960. szeptember 28-án játszották a Glasgow Rangers ellen, és 4-2-re kikaptak. Reméljük, szép jubileum lesz. Egyszer rúgtak idegenben 3 gólt az eddigi 24 találkozó során, 1975. március 5-én, akkor Malmöben 3-1-re nyertek, és a mezőny legjobbja Nyilasi Tibor volt, aki most a Ferencváros szakvezetője. Havasi Mihállyal együtt, valamint Cepesi László és Puha József, a két pályaedző látszott még. Egy visszakajált labda, Pumpalov. Albert indul, egyelőre nem tudják szabálytalanul sem megállítani. És az első másodpercek mindjárt egy ferencvárosi szögletet hoznak. Desatnik a szöglettel. Schneider a rövid saroknál, a hosszúra megy a labda, és ott a gól, Lipcsei! 40 másodperc telt el, és az a Lipcsei, aki szenzációsan játszott az első mérkőzésen is, hiszen 2 gólt rugott, újból gólszerző. A rövid sarokra mozdulnak többen, ez becsapja a védőket, ott marad Lipcsei tisztán, ügyesen lefejeli a labdát, és a kapus lába között, óriási kapus hiba persze, de ezt kitérnek el. Gyönyörű labda, és Lipcsei remekül teszi kapura. Hát kérem, álomkezdés. Ez az. Levski 1-0, Simo. Albert. Lipcsei, Desatnik. Jó keresztezés, Kelleré még a labda. Szabadrugás befelé. Rengeteg szabálytalanság. Lasi beszél meg valamit Szepesi Lászlóval. Keller szabadrúgása, legurítják. Egy de jó, kapufa! És ott az ismétlés, még Lipcsei lelopják a lábáról. Hát Lipcsei kis híján most már újabb gólt szerzett. Kuznetszovka, Balázs. Ügyesen legurított szabadrúgás volt. Lipcsei remekül lövi rá, a kapustól bemehet. Schneider, Kuznyecov kéri, megpattan egy védő, gól! Albert 2-0. 28. perc, egy megkönnyebbült fölugrás a kispadról, Nyilasi Tibor. Egy nagyszerű labda Kuznyecovtól ki oldalra, és aztán Schneider labdája egy kicsit irányt változtat valakin, de ketten is érkeznek bent, Albert és Kuznyecov. Albert éli el előbb, 2-0. Ügyes, szempüles gól. Keller. Popov kirúgása, Patkós fejeli le Desatnik. Keller. Desatnik kapja vissza.
Keller, most lehet menni, létszámfölény. Szenes, lökik, ez szabálytalan volt, nem is vitás. Patkós, Patkós még, ott a helyzet, Deszatli, gól! Második félidő, 12. perc, 3-0 Deszatnik. Ő volt az első gólszerzője Szófiában, akkor a 8. percben. Itt a szabálytalanság, kilökik a labda alól a ferencvárosi játékost, a bíró tovább engedi. Mondjuk azt most már, hogy nem baj, legyünk nagy lelkűek. Hiszen a lényeg az, hogy Patkós kiveregszi magának a labdát, tovább viszi, Deszatnik bent helyezkedik, és a kapus mellett a gyengébbik lábával elgurítja. Schneider fölrúgják, előnyszabály, Szenes. Lipcsei beindul, no, lesz egy csattanós befejezés, Lipcsei gólhelyzetben, gól! Ez aztán a vége, Lipcsei Péter második góljával, Ferencváros, Levski Szófia 4-1. Szinte hihetetlen, még Nyilasinak is. Fantasztikusan jó a vége. Köszönjük a bírónak, hogy még várt egy kicsit. Egy csodálatos egyéni teljesítmény. Szenes visszateszi, és Lipcsei, aki kezdte az első percben a gólgyártást, ráteszi a pecsétet a továbbjutást jelentő papírra. Lipcsei Péter. Szeretlek benneteket, emberek, mutatta a mozdulat. Keblére ölelni az egész világot, Lipcsei, de hát két gól, kettőt szerzett az első meccsen is. Még egy szabadrúgás. Levágódó labda. Nincs tovább, most már Deszatnik hiába indul. A Ferencváros mindkét mérkőzésen nyerve tovább jut a kupagyőztesek Európa kupájában a következő fordulóban. Sokkal jobb volt a Ferencváros, megérdemelten jutott tovább. És akkor, ahogy azt ilyenkor mondani szokták, várjuk a következő ellenfelet, és nem csak a csapat volt nyertes ezen a mérkőzésen, hanem a közönség is. Bemutatták, hogy sportszerűen lehet szurkolni, botrány, petárda, és mindenféle rendbontás nélkül. Szép este volt, mindenkinek köszönjük. A viszontlátásra, a viszonthallásra.